Sziasztok, én Szabó Sándor vagyok, és mióta a legutolsó videómban bejelentettem, hogy változik a csatornám profilja, elkezdtetek nekem képeket küldeni az e-mailes elérhetőségemen, és jó ötletnek tartottam azt, hogy csinálok egy olyan rovatot, ahol olyan tárgyakat elemzek, akár műtárgyakat, akár régiségeket, akár gyűjteményi darabokat, amiket ti küldtetek nekem. És ha van ilyen tárgyad, akkor nyugodtan küld el nekem az info@műtárgybecsüs.com e-mail címre. Lássuk, hogy mik azok a tárgyak, amik ebben a videóban elemzésre fognak kerülni. Egy zsolnai váza, egy herendi váza, egy régi játékautó, egy első világháborús porosz katonai sisak, egy pikkelhaube, egy doboz Lego és egy nagyon érdekes csontfaragvány. Tartsatok velem, lássuk is a tárgyaknak az elemzését. A beküldött darab a Zsolnai Porcelán Manufaktúra 9380/075-ös számú vázája, anyaga fehérpécsi porcelán, melyet kézi festéssel és aranyszínnel díszítettek, magassága kb. 27 cm, átmérője 8-9 cm, formája karcsú, hengeres, enyhén talpas, kecses, elegáns vonalvezetéssel. A váza díszítését lila árnyalatú íriszek adják, zöld indás levelekkel kiegészítve. A virágokat finom arany kontúrozás emeli ki, mely egy ilyen festményszerű hatást kölcsönöz számára. A száj és talprész szintén aranyszegély keretezi. Alján a jellegzetes zöld 5 tornyú gyári jelzés, a 9380/075-ös cikkszám és a kézi festés felirat látható. Ez valóban egy gyönyörű váza, ami viszont nekem nem tetszik a vázával kapcsolatban, az az ára, ugyanis jelenleg 75 és 90 ezer forint között lehet beszerezni újonnan. Ennek a vázának a használt piaci ára jelenleg 22 ezer forint. Piaci értékét tekintve a darab tehát nem tartozik a ritkaságok közé, Magyarországon jellemzően 20-25 ezer forintért kínálják, és a kereslet mérsékelt rá, ezért eladása sokszor lassú. Bár gyűjtői szempontból nem kiemelt darab, a zsolnai márkanév miatt azonban továbbra is lehet egy ilyen közkedvelt, mondjuk azt, hogy dekorációs tárgy. Az érték csökkenéssel kapcsolatban példákat nem hozok, mindenki jól tudja azt értelmezni, hogy megveszel valamit 89 ezer forintért, és ha el szeretnéd adni, akkor 22 ezer forintos átlagáron tudod eladni. A következő tárgyunk az egy herendi porcelánváza. Ez a váza a Herendi Porcelán Manufaktúra kézzel festett darabja. Formája elegáns, enyhén hasas, hullámos peremmel és dombormintás felülettel. Dekorációja herendi Viktória stílus, gazdag színes virág és pillangó motívumokkal, aranyozott indákkal és szegéllyel. A jelzés alapján a váza a 20. század második felében készült, véleményem szerint a 60-as években. Hibátlan állapotban van, piaci értéken jelenleg 22 és 28 ezer forint között mozog, ami hát azért nem egy olyan egetverő érték. Következő tárgy, aminek a képeit megkaptam e-mailben az egyik nézőmtől, az egy doboz Lego. És ezt külön köszönöm, hiszen nem csak műtárgyakat elemzek, vagy iparművészeti termékeket, hanem gyűjteményi tárgyakat is, és a Lego 2025-ben egy igencsak közkedvelt, gyűjthető témakör. A Legót szándékosan a két váza után tettem be a videóba, ugyanis szeretném nektek érzékeltetni, hogy egy 2022 márciusában megjelent Lego, amit ugyan már nem gyártanak, de a bekerülési értéke, tehát amiért megvette a tulajdonosa, sokkal kevesebb, mint a két vázának, vagy akár az egyik vázának is egyenként, de mégis körülbelül 2 év alatt annyi lett az értéke ennek a doboz Legónak, mint a két váza együtt. Úgyhogy lássuk is a Legónak az elemzését. Star Wars 75-326-os Boba Fett trónterme 2022 márciusában jelent meg, az induló átlagár körülbelül 36 ezer forint volt, a minimum ár 31-32 ezer forint körül alakult. Az árak 2022 és 23 folyamán stabilak maradtak, majd 23 őszétől jelentős emelkedés kezdődött. 2025 nyarára a bontatlan új példányok átlagára 49 ezer, 50 ezer forint környékén,
míg a minimum ár körülbelül 42 000 forint. Használt hiánytalan példányokat, tehát ami bontott, 32 és 38 000 forint közötti áron lehet beszerezni. A néző által birtokolt Lego készlet az egy abszolút bontatlan szett, és szeretnék beszélni arról is, ennek a Legónak az esetében, ami nem egy elhanyagolható körülmény, hogy milyen figurák vannak benne a készletben, hiszen ezeket készleten kívül is lehet értékesíteni. Vegyük sorra tehát azokat a figurákat, amiket ez a szett tartalmaz. A készlet 7 minifigurát tartalmaz, egy Bib Fortunát, egy Quorant, egy Phoenix Sandet, Cylin Dancert, egy Vic Veigardot, egy Gamorrean Guardot, Boba Fettet, és következzen az értéknövekedés, ami a Lego esetében egészen kedvező módon alakul a tulajdonosok számára, ugyanis a bontatlan példányok értéke a következő években várhatóan tovább nő. Egy éven belül az átlagár elérheti az 52-55 000 forintot, 3 év múlva pedig az 58 és 62 000 forintot. A 3 év alatt ez a Lego készlet bevezetésre került, kivezetésre került, most pedig a használt piacon érhető el, vagy pedig egy-két olyan kereskedőnél, akinél még maradt néhány dobozzal belőle, tehát ezeken a fórumokon szerezhető be. Nos, ez a Lego 3 évvel ezelőtt fele annyiba sem került, amikor megjelent, mint a zsolnai váza újonnan. A zsolnai váza most 22 000 forint, a herendi váza 28 000 forint, az összesen 50 000 forint. Tehát a Lego már most annyit ér, mint a 2 váza, és a legdurvább az, hogy a Lego ezt az árat nem 3 év alatt érte el, hanem körülbelül 1-1,5 év alatt. Tehát ez a készlet 1-1,5 év alatt a herendi váza mellé produkált még egy zsolnai váza mértékű gyarapodást is az értékét tekintve. Azért ez elég durva, nem? És nem egy olyan Legóról beszélünk, ami egy kifejezetten keresett gyűjtői példány, hanem egy teljesen tök átlagos a Star Wars témában. Mondjuk azt, hogy egy belépő szintű Lego, semmilyen különleges figurával, vagy bármi, persze vannak benne jobb figurák, meg ugye a Boba Fetthez köthető téma a Star Wars-on belül, de mégsem egy olyan egetverő, nagy, kiemelt, horderejű maga a készlet. És már ez is produkál 1-1,5 év alatt egy zsolnai váza értéket. A következő tárgy egy első világháborús porosz katonai sisak, egy Pickelhaube. A képen egy első világháborús porosz közkatonai Pickelhaube látható, fekete lakkozott bőrből készült sisaktesttel, elől a porosz sasos sisaklemez látható, rajta az FR monogrammal, a sisak tetején sárga részből készült dísztüske található, kör alakú talppal és 4 domború szegeccel, ami a közkatonai változatra utal. Mindkét oldalon megtalálhatóak az eredeti kokárdák, a fekete-fehér-fekete porosz tartományi, valamint a fekete-fehér-piros birodalmi kokárda. A sisakon eredeti bőr álszíj van, eredeti szegeccel vannak feltéve. Fontos még, hogy a belső bélése is eredeti, bár a kor és a használt nyomai jól láthatóak rajta, helyenként kopott. A sisak egyébként statikailag nagyon jó állapotban van, minden alkatrésze megvan egy kivétellel, ami a bélést összefogó ilyen bőrhúzal, amivel így meg lehet kötni a bélést belül, az hiányzik. Ez nem is lenne baj. A sisak árát negatív irányba befolyásolja az, hogy kívül a bőr repedezett, illetve néhány része hiányos, hát ezt nehéz pótolni. Ez a hiányosság oly mértékben öli meg a sisaknak az értékét, 180 és 220 000 forint közé tudom behatárolni a jelenlegi becsértéket a sisak esetében. A következő tárgy egy játékautó, lássuk is, hogy miről lenne szó. A képen egy eredeti Suco Ex Amico 4001 típusú kisautót látunk, melyet a 40-es években gyártottak németországi amerikai megszállási zónában. A 14 cm hosszú modell a kor technikai csodájának számított,
4 sebességes H-váltóval, kuplunggal, kormányozható elsőkerékkel és működő fékrendszerrel látták el. A fekete festés ritkább, mint a többi, hiszen a legtöbb példány piros, krém vagy zöld színben készült. Ez a darab sajnos elvesztette a szélvédőjét, és a fényezésen is látszanak az elmúlt közel 80 év nyomai, a kerekek sem feltétlenül felelnének meg bizonyos gyűjtők elvárásainak, de a műszerfal grafikái és az eredeti alvázjelölés nagyon szépen megmaradtak. Figyelembe véve azokat a körülményeket, amik az autó értékét pozitívan és negatívan is befolyásolják, én jelenleg 18 és 24 ezer forint közötti összeget tudok megállapítani. Azt is elmondom, hogy miért. Ez az autó jelenleg egy fellelt állapotban van. Tehát meg kellene tisztítani, az már sokat dobna rajta. Abban az esetben viszont, hogyha az autónak meg lenne a szélvédője, rendben lenne a felfüggesztése, illetve a fényezéssel is foglalkozva lenne, netán restaurálva, akkor 80 és 100 ezer forint között megérne a nemzetközi piacon, hiszen a fekete szín az ritkább, mint a többi. Ezek az autók általában zöld, vajszínű, vagy pedig piros színben készültek, illetve hát azt sem tudom, hogy megvan-e hozzá a kulcsa, tehát ez egy fellelt állapot abszolút. A következő tárgyunk egy érdekes csontfaragás, amit megint csak e-mailben kaptam. Lássuk, hogy miről van szó. Ez a tárgy egy hengeres domborműves csontfaragvány, amely feltehetően egy tolltartó vagy valami egyéb dísztárgy. A relief ábrázolásán egy hordó mellett álló férfi látható, ami vagy kocsmai, vagy pincés jelenetre utalhat. Felül díszes spirális motívumokkal keretezett rész található. Ahogy mutatja a felvételen a tulajdonos ezt a tárgyat, én hiányolok az aljáról egy talpat, mert ha ez tolltartónak készült, akkor hát mindenképp kellene oda az a talprész. A fotó alapján és a tulaj elmondása alapján is csontból faragták, valószínűleg szarvasmarha combcsontjából vagy hasonló méretű állati csontból. A szín és felület alapján 20. századi kézműves munka, nem pedig antik darab. A faragás népies jellegű, nem finom művészi aprólékosságú, inkább szuvenír vagy népművészeti jellegű tárgy. Az ábrázolás és a motívumvilág közép-európai népi ihletésű, magyar, erdélyi vagy szlovák kézművességhez köthető. A hordós és kocsmás jelenetek gyakoriak voltak a turistáknak készült faragványokon a 20. században. Művészethez nehezen köthető, mivel az ilyen típusú csontfaragásokat helyi népfaragók készítették, jellemzően jelzés nélkül. Ennek a dísztárgynak az értéke jelenleg 2800 és 3200 forint közé tehető, abban az esetben rendelkezne a talprésszel, úgy 3500 és 4000 forintban tudom megállapítani a dísztárgynak a becsértékét. Ha van otthon egy érdekes tárgyad, amiről szeretnéd megtudni, hogy mennyit érhet, küld róla nekem képeket az info@műtárgybecsés.com e-mail címre. A beküldött tárgyat a videómban fogom elemezni, és elmondom, hogy mi lehet az értéke. Ha pedig hivatalos hagyatéki vagy gyűjteményértékbecslésre van szükséged, vagy szeretnéd, hogy valamelyik gyűjteményi darabodat vizsgálati lappal egészítsem ki, az elérhetőségeimet megtalálod a www.műtárgybecsés.com oldalon. Ez a videó ennyi lett volna, én köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!